Hogy álltak? Hogy sikerült az MB2? Szerintem a körülmények ideálisak voltak, talán egy picit szűkös volt a hely, de azt hiszem, hogy mindenki jól érezte magát, és nagyon remélem, hogy adhatunk még ilyen vagy hasonló rendezvénynek helyszínt. Hogyan értékeled az MB2-t, mint marszelnök és mint klubvezető, mint szegedi klubvezető? Szegedi vonatkozásban rettenetesen örülök a sikernek, a 6. helyről menetelve szereztünk ezüstérmet, és ez igen biztató. Egyébként pedig a rendezvény egy kultúrát terembe zajlik, és nagyszerű csapatok részvételével soha rosszabb bajnokság. Köszönöm és gratulálok! Köszönjük! Egy mondatban mondd el, hogy hogyan szerepelt a Maroslelei csapat. Nagyon jól szerepeltünk, tavaszhoz képest sokkal stabilabban játszottunk, és hát végre hosszú idő után igazi bravúrt is el tudtunk könyvelni kettőt is, a Maroslás ellen is a Vác elleni győzelmeket egyértelműen ennek mondhatjuk, és hát ennek köszönhetően most itt vagyunk az utolsó fordulóban, ahol az a kérdés, hogy a 3. és 5. hely közül hol végzünk, ami azért a tavaszi 7. környékéről elég jó hajrát jelent szerintem. Ez lesz az egyik legjobb eredményünk a elejé történetében. Gratulálok! Hogyan értékeled a soproni csapat teljesítményét az MB2-ben? Kiválóan értékelem, ügyesek voltak a fiúk, büszke vagyok rájuk, szépen teljesítettek, sokat szektoroztak, szerintem, hogy gólokat rúgtak, még egy győzelem is összejött. Gratulálok, köszönöm! Hogyan értékeled az MB2 győzelmet a Váci Forte vezetőjeként? Az az igazság, hogy szeretnék nem nagy képűnek tűnni. Az volt az elvárás, hogy ezt a MB2-t megnyerjük. Szerencsére ez sikerült olyannyira, hogy a mai napon lezajlott mérkőzéseknek ugye már ilyen szempontból nem volt tétje. Úgyhogy ma leginkább arra kell figyelni, hogy az ünneplő játékosokat meg tudjuk tartani a fair play szellemében, és valóban a fennmaradó 3 mérkőzésünk is tudjuk találni, hogy ott tettük magunkat, megpróbáltuk megnyerni a mérkőzéseket, még ha nem is sikerült mindegyiket. Jövőre NB1, erősítésekkel készülünk, marad a Váci Törzsgárda, az mindenféleképpen fontos, de nem ebben az összetételben jövőre az NB1-re, ezt legyen egy Köszönöm és gratulálok!